Amit ott most lehet látni, az nem fakéreg, nem is fahéj, és nem is a fának a kérge, vagy a haja, vagy a héja. Lepkék, pillangók. Indiából, Srí Lankából származnak, és szegényeim 4-6 napig élnek. Hát nem használják ki túlságosan jól, lustálkodnak, de hát az ő döntésük. Egyébként ezt a fajt sejem. Moly. Sejem molynak hívják, ami majdnem ugyan hasonló, mint a magyar sejem hernyó, ami nálunk meghonosodott annó, ugye, amikor sejem hernyót termesztett a fél ország, csak ez sejem moly, ez inkább Ázsiában népszerű. De ugyanúgy sejemnek a Ugyanúgy sejemet készítésére, csinálnak, igen. úgy van, majd mindjárt meg is mutatjuk. És egyébként ebben a pillangó sanctuary-ben, ahol vagyunk, nagyon fontos, hogy 27 fokon legyen a hőmérséklet, és 80%-os páratartalmat tartalmazzon a hely, mert hogy ez segít nekik abban, hogy kikeljenek, és gyakorlatilag most leegyszerűsítve boldogok legyenek, mert különben, ha ez most nem így lenne, akkor nem élnének túl gyakorlatilag. Na, itt vannak a sejem gubók. És azok ott nem makettek, nem bábuk, igazi lepkék ott a háttérben. Ez az a világ legnagyobb lepkéje, ez egy moly fajta, majd mindjárt megnézzük, mi a neve neki. De hogy itt lehet látni, hogy bújnak ki a kis gubóból a pupákok. És erről a fajtáról azt lehet még tudni, ez az a fajta, ami a rév lesz. Igen. Szegénykéim csak azért élnek 4-6 napig, mert nincsen nekik szájuk, nem tudnak enni. Szóval gyakorlatilag 4-6 nap után éhen halnak. Azt a 4-6 napot is csak azért élik túl, amit összeszedtek. Hát amit gyakorlatilag hernyókorukban bezabáltak, Igen. azt így elégetik 4-6 nap alatt, és... De akkor viszont már érthető az, hogy miért nem túl mozgékonyak. Igen. Itt vannak ott látszik az egyik kis kókóchernyó, ahogy mozog. Ugyanennek a pillangónak a másik fázisa, amikor még kukucok. Igen. Most jól teleszik magukat. Hát aztán itt mindenféle lepkéknek mindenféle begubózott. Ott látható odalent azok a tojásaik. Egyébként meglepő módon egy bármely fajta pillangó 50-1000 tojást rak le egy ültőhelyében, de csak is azért, mert konkrétan összesen 2%-uk képes túlélni. Igen, a többit azt megeszik a ragadozók. Ja, és az előbb volt itt egy hölgy, megmutatta, ez a lepke, ez ma kelt ki, és kivette és megrázta, és szegényről még csepegett a lé, úgyhogy most egy pár órát így el van, amíg megszárad neki a szárnya, és akkor majd kiengedik. Igen, de ez szintén igaz mindegyik lepkére. Ott vannak hátul, hogyha lejjebb viszed a kamerát, hogy ők is most keltek ki nemrég, még száradnia kell a kis szárnyuknak, aztán majd útjukra kelnek. Igen. Ez a zöld, ez a nagy kék lepke, majd mindjárt mutatunk nagy kék lepkéket. Mert hogy idebent szabadon szállnak, bocsánat. Igen, tehát majd mindjárt megmutatjuk, itt van vagy 800 lepke körülöttünk. De hogy annak a kis... És mint érdekesség, hogy a lepkék mihez folyamodnak, hogy megvédjék magukat, odalent láttuk, hogy a méheckétől elkezdve a bagyon át, a kígyóig mindent utánoznak. Azért, hogy túléljenek a természetben. Van egy olyan, aki a legkülönlegesebb fajta, aki konkrétan ugrópóknak álcázza magát, hogy túléljen. Csak ennek a kék lepkének, a Na igen, tehát ez az atlasz molylepke. Nem kicsi. Nem kicsi, azt mondja, nem kicsi, a legnagyobb a világon, azt írja. Igen. És valami történik. Egy pillanat.
Szerintem ez az, amit az előbb végighallgattunk. Ja, igen. Ezeket az információkat, amiket most mondtunk nektek, azt ettől a hölgytől tudtuk Igen, meg. igen. Jó, menjünk is mi tovább szerintem. Igen, hát. Szóval azokat mondaná el, amiket mi már elmondtunk nektek. Itt van kirakva nekik a... Ezek a nagy kék lepkék, amik így nem kékek, mert Ők így adaptálódnak, tehát amikor becsukják a szárnyukat, ugye ők a fa törzsén ott töltik a legtöbb idejüket, amikor nem repkednek, és akkor ezáltal ugye így védik magukat, hogy nem látják a ragadozók őket. igen. Ellenben itt lehet látni a kéket. Amikor kinyitja a szárnyát, majd kifogja, egy kicsit szégyellősek. Van egy átlátszó lepke is, amelyiknek full átlátszó a szárnya. Ezáltal igen nehéz is észrevenni. Illetve vannak olyan lepkék, akik méreggel védekeznek a predátorok ellen. Igen, tehát eleve olyan növényeket esznek, amiben méreganyag van, és hát előbb-utóbb megtanulják az ő ragadozóik, hogy azt a lepkét nem érdemes megenni, mert mérgező. De- Emberre nem veszélyesek, tehát azt mondták, hogy a legrosszabb, ami történhet, az gyakorlatilag egy ilyen enyhe Vízketés. vízketés, Bőrvízketés, mintha bőrtét. csalán megcsípett volna. És egy nagy dög. Igen, Egy szárradál. igen. A látszót nem látjuk. Ilyen messziről nem nagyon, de majd úgy is mutatom. Szóval egyébként a lepkék arra születtek, hogy párosodjanak, hogy szaporodjanak. Ez gyakorlatilag a jó. missionjük. És konkrétan a párosodásuk az eltarthat jó pár perctől, akár 2 napig is. Ez mégpedig úgy, hogy ráadásul a férfi lepke az rászáll a lány lepkére, és konkrétan a lány közben a hátán cipeli. Tehát ahogy Tamás az előbb fogalmazott, hogy a lány közben csinálja a mosogatást, a főzést, játszik az Xboxon, miközben a férfi lepke ott van a hátán, aztán hát hupákolnak 2 napig. És ami a legszemetebb dolog ebben az egészben, ezzel nagyon nem értek egyet, a lánylepkék összesen egyetlen egyszer közösülhetnek, viszont a férfi lepkék amennyiszer csak akarnak. Hát Ferez! Itt az átlátszó. Szervusz, de gyönyörű vagy. Lehet látni a szárnyán neki. Kancsókák. Mesélj a kancsókákról már. Ami szegény insekt csapda, rovar csapda, hogy beleszállnak a kis rovarok, és nem tudnak kijönni, mert olyan nedv van benne, ami csúszik, és ráadásul még a kis szőröcskék benne lefelé állnak, hogy még véletlenül se tudjanak kimászni. Hát nem túl szép egy növény. Ez nem túl kedves kancsók. Lehet, hogy ezért hívják őket kancsókáknak, nem? Mert köcsögök, így van. Jó, van egy csak. A lepkéket egyébként nem szabad megfogni, tehát az mindenhova ki van rakva, viszont tök oké, és ez megtörtént, majd képeket rakunk fel, meg még rövid videókat, hogy csak úgy állsz, és akkor bizony akár 5 darab lepke is rátszáll. Úgyhogy végre én is Disney hercegnő vagyok, rám is rám szálltak, nem csak a cifára. Igen. Jó napot, elnézést, szabad? Lehet? Nagyon Akarsz? Ha, feljössz? Ha? Nem. Anyám, még nincsenek itthon, na? Kőkóla, hallod? Jössz táncolni? Ha? Hát nem. Nem akarja. Ellenben itt szálltunk meg, és itt szállt ránk minden az égvilágon, úgyhogy szerintem, ha itt a közepén megállunk, akkor
Menjünk át a hídra egy kicsit szerintem. Jó. Azért, hogy csendből kevesebbet kell feliratodnod. Tekenőcök. Egyébként ez a konzervatív olyan pedig úgy működik, hogy Costa Ricában van egy ilyen sustainable lepkefarm, ahol vigyáznak arra, hogy a veszélyben lévő fajokat szaporítsák, és gyakorlatilag ott egészen elviszik őket a bebábozódásig, és utána küldik el őket ide, hogy vigyázzanak rájuk, és hogy fenntartsák a kihaló félben lévő fajokat. Mártír rászállt egy csepp pillangó. És el is ment. Szia, lepke pillangónő. Egyébként megfejtettem a titkot. Szerintem csak azért szálltak rám ennyien, mert segítek. Pink Sugar parfümöt kell használni, jó? Mert annak vatta cukorillata van, és szerintem amiatt nem tudnak ellenállni nekem, úgyhogy ha te is szeretnéd, hogy millió pillangó szálljon rád, amikor esetleg eljössz ide, akkor ezt a parfümöt ajánlom. Tá, mini reklám. Kár, hogy a kamerán nem annyira jön át, hogy mennyi pillangó, mert itt szerintem 1-2 darabot látok repkedni, de azt szorozzátok meg 800-zal. Elmegyek erre, hogy gyere. De ez nagyon szép. De ez kék. Szóval lehetne fotózni már, ugye kék. A figyelj, a szányát, és elmegyünk az akkor. Ti diventare papà. Ci sono due mamme. Animai textila saudita. Honnan került ide a rengeteg ember? Maar er zijn veel duizenden. Nee. Nee, Volga. Er is er zoveel van. Of ik heb bij de Steven lopen. En ik heb hem niet meer laten vallen anders. En maar is dat waar? Kijk, dat gaat gegaan. Dat is glas. Ja, maar tel je. Al voelen. Je voelt hem niet. Je voelt hem niet. Kijk, goed. Ja, dat denk ik. Thank you.